Üdvözlök mindenkit! Ebben a videóban a Predor rendszertitkosítás modulját fogom bemutatni. A modul használatával elérhetővé válik egy új felület a Predor szoftverben, ahol egy helyen tudjuk kezelni az összes rendszerrel kapcsolatos biztonsági beállítást, valamint ellenőrizhetjük, hogy a NIS2 szabályoknak megfelel-e a rendszerünk. Amennyiben egy szabályra rákattintunk, egy rövid leírást is kapunk a szabályhoz tartozó kritériumokról, ami alapján a beállításokat módosíthatjuk, de ha ezt később szeretnénk elvégezni, akkor az ellenőrzés időpontját ütemezhetjük, mely esetben megadhatunk egy dátumot, illetve egy időpontot, amikor felülvizsgáljuk a beállításokat és módosítjuk az elvártaknak megfelelően. Miután beütemeztünk ellenőrzéseket, a műveleteknél kerül listázásra a felületen jobb oldali részen. A szoftver színes kerettel jelzi, hogyha egy ellenőrzés időpontja közeledik. Amennyiben a szabály sorában található egy fogaskerék ikon, erre kattintva arra a felületre kerülhetünk, ahol a kritériumoknak megfelelő beállítást módosíthatjuk. A legtöbb szabályt a szoftver automatikusan ellenőrzi, és ha teljesülnek a feltételek, akkor ki is pipálja. Ha esetleg ezt manuálisan felül szeretnénk bírálni, akkor a pipa ikonra kattintva egyszerűen elfogadottnak jelölhetjük az adott szabályt, például ha más, Predoron kívüli megoldással biztosítottuk a szabálynak való megfelelést. Illetve, ha nincs szükségünk az adott szabályra a rendszerünkben, akkor ezt mellőzöttnek is jelölhetjük. Valamint minden egyes szabályhoz megjegyzést is hozzáfűzhetünk. Az autentikáció fülön különböző védelmi beállításokat tudunk alkalmazni. Engedélyezhetünk jelszó feltörésvédelmet, mely esetben a kliensbe vagy a webes felületre történő bejelentkezéskor túl sokszor rossz jelszóval próbálkozó felhasználókat a rendszer 1 órára kitiltja, valamint beállíthatunk globális adatkezelési időt, mely esetben csak akkor fognak lefutni az adatkezelési szabályok, hogyha meghaladták a beállított időlimitet. Jelszósémát is meghatározhatunk, melyet a rendszer a felhasználókhoz történő jelszó generálásakor használ. A vezérlőkön kódtörésvédelem engedélyezésére is lehetőség van, mely esetben sikertelen próbálkozásokkor az adott olvasót le tudjuk tiltani a megadott ideig. A Predor kliens és a webes munkamenet lejárat idejét is meghatározhatjuk ezen a felületen, mely esetben a megadott ideig tétlen operátorokat vagy felhasználókat automatikusan kijelentkezteti a rendszer. Az audit napló fülön pedig az összes módosítással kapcsolatos esemény megjelenik a módosítást végző személy nevével, illetve a módosított adat megnevezésével. Különböző szűrések is alkalmazhatóak az egyszerűbb visszakeresés érdekében. Az operátorok esetében is elérhető egy pár új funkció. Megadható az érvényességi idő, valamint egy API kulcs is generálható számukra egy meghatározott lejárati idővel. A kijelentkeztetés minden munkamenetből gombra kattintva az adott operátort kijelentkeztethetjük a rendszerből. A figyelmeztetés küldése operátoroknak gombra kattintva, például szoftverfrissítés vagy karbantartás esetén egy felugró ablakban jelezhetjük a bejelentkezett operátorok számára, hogy fejezzék be a munkájukat, mert pár perc múlva elérhetetlen lesz a Predor. Köszönöm a figyelmet, további információért kérem látogassa meg weboldalunkat, melyet a www.predor.hu címen ér el.